Na, mit gondolsz? Legyen az. A 2 plusz Ethernet port miatt? Hogy? Nem kell, van egy 6 portos Ethernet switche. Jó, akkor legyen ez. Miért? Nem tudom, a pasas a dobozon úgy örül. Penny, ha már veszek ajándékot Leonardnek, jól csinálom. Nem hagyom, hogy átélje az én gyerekkori traumámat. Tudom, hogy ezt megbánom, de milyen trauma? 12 évesen nagyon szerettem volna egy titáncentrifugát, hogy szét tudjam választani a radioaktív izotópokat. Értem. Hogy... Erre szülinapomra a titáncentrifuga helyett vettek a szüleim... Jaj, de nehéz. Hú. Vettek egy valódi terepmotort. Ne! Melyik 12 éves fiú vágyik terepmotorra? Mindegyik. Tényleg? Igen. Ho. Jól van, akkor ez legyen. Igen, legyen ez. Jól van, menjünk. Elnézést, tudom valamit ezekről itt? Mindent tudok ezekről a gépekről. Rendben. Nagybani virágüzletem van, és szeretném összekötni a bejáratnál lévő számítógépet a hűtőraktárban lévővel. Nézze, vegye meg ezt, mi is ezt veszük. Látja, milyen vidám. Nem, neki nem ez kell, neki egy pont-pont hálózatra van szüksége, méghozzá jelerősítővel. Köszönöm. Milyen merevlemezt vegyek? Firewire-t vagy USB-t? Az attól függ, hogy milyen busza van. Egy Chevy Cavalier-val járok. Jóságos ég. Shadow, mennünk kell. Nem most, Penny, segítek az úrnak. Kis türelmet, rögtön jövök. Milyen számítógépe van? Kérem, ne mondja, hogy fehér.